Hát sziasztok, én Magocska vagyok, és fú, geci, de jó ez a map. Tehát szeretnék kezdeni egy ilyen Skygrid Survivor-t. Ne. Hát ez fail volt, csak első részt úgy akarom megcsinálni, hogy így bemutatom a mappot, ha nem zavar senkit, de lehalkítom a tévét. Eljut odáig a mikrofon, remélem. 3 évig tartó munka gyümölcseként jelent meg Temesi Nem jut el odáig. De személyes élettapasztalatain és világlátásán alapuló alkotás nem csak a zenészek, hanem az itt vagyok. Na. Ez mi volt? Mindegy. Úgy azt nem tudom, hogy éljek túl itt. Szóval epikus a map, meg minden, csak ott volt benne a nevében a Skygrid. De nevé, geci, tej. Beírom, hogy game, rule, cap, inventory, true. Ez mi volt? Jó, hogy itt mindenféle blokk van, láva. Van mindegy. Volt benne gámrul. Na, most mit is kéne csinálni, kérlek szépen? Kérdezem a kedves nézőket. Chestet kéne keresni. Nem? Te. Nem? Te. Ne. A mag. Répa. Répa. Csak nézek a márnán, ide már és ide a pálinkát, de megteszi a bor is. Most te gyere velem. Apád. Fú, bazeg. Amúgy kérdezhetnétek, hogy merre megyek, mert én se tudom. Leestem. Magocska lezuhant a magasból. Magocska béna, folyton lezuhan a magasból. Mondta? Nem mondd már, hogy ezt vettük ki. Mert én vettem ki. Na bazd meg. De most melyiket? Ez a kis előrész ennyi lett volna. Sziasztok!